Szentendrén vagyunk, a Bogdányi utcán található édeni csokiboltban, ahol az Art Capital tiszteletére egy különleges kávé kreációt találtak ki. Art Capital Édenkert ez a címe, ennek a kókuszos hangulatú jeges kávénak. Ez a legjobb ital kora délután, úgyhogy most ezzel kezdem ezt a napszakot. Fantasztikus. És most benézek a szemközt átellenben lévő Balcsai Múzeumba, ahol három fantasztikus kiállítás is látogatható. Itt a Balcsai udvaron egy fiatal román művész fából készült alkotásai láthatóak. Jannel Mihály azt hiszem, hogy a legfiatalabb alkotó, aki most ki van állítva az Art Capitalon. Ez az Erdei Boszorkány, igen, Erdei Boszorkány az a címe, című izgalmas munkája, és ezek a fa venyigéből készült munkák adják a kiállítás címét, Stabil az a címe. Itt benne a Balcsai Múzeumban most két kiállítás látható, az Art Capital részeként, tőlem balra Horváth Éva Monika látnivalók az emberkertben, című projekt kiállítása. Jobbra pedig egy lengyel és egy magyar művész, Angelika Markul és Kiski Kocsis Tibor közös projekt. Azt hiszem, hogy 6-7 évvel ezelőtt láttam az első munkákat ebből a hatalmas sorozatból a művész műtermében, ami azóta már a sorozat egyre bővül, jó néhány kiállítás is volt belőle, de egy ilyen klassz összefogott tárlat még nem. Itt jön ki igazán, hogy mi ez a rengeteg arc nélküli ember, így egyben valóban egy emberkert rajzolódik ki. Két olyan művész kiállítása látható a Balcsai Múzeumban, akik korábban soha nem állítottak még ki közösen, mégis megteremtődik egy nagyon izgalmas dialógus Angelika Markul és Iski Kocsis Tibor között, aminek az alapja elsősorban a közös témaválasztás, a természet. És most már is indulok Gyulára, a Gyulai Várszínházban Székely János klasszikus darabjának az előadását, Caligula helytartóját fogom megnézni, amit a főként filmrendezőként ismert Szász János állított színpadra. A stúdióban továbbra is Szemesi Marian. Itt vagyok. Téged hallottunk az imént énekelni. A vonalban viszont Gulyás Gábor, az Art Capital Fesztivál, Összművészeti Fesztivál főkurátora. Itt vagyok, jó napot, szervusztok! De a kiállítások azok egész nyáron látogathatók, és az sem kevés, 24 új tematikus kiállítást nyitottunk az Art Capitalhoz kapcsolódóan, és egyébként azért lesznek programok is, tehát minden héten lesz tárlatvezetés, lesznek múzeumpedagógiai programok is. El is feledkeztem erről a telefonos interjúról, pontosabban nem néztem meg a naptáramat, de szerencsére itt volt a telefon, és felvettem. Kínos lett volna, ha nem, mert élőben ment. Na, megérkeztünk. Végre, valahára. Gyulára. Jó estét, Gulyás Gábor vagyok. Itt vagyunk az apartmanház előtt. Hogy lehet ide bejutni? Hogy benne van a kulcs. Jó, köszönöm szépen, köszönöm minden. Megérkeztem a Sziget Erőd Panzió 3-as számú szobájába. Nagyon otthonos, lakályos,
teljesen jó lesz arra a néhány órára, amit itt fogok tölteni, de most előtte rohanok az előadást megnézni. Gyakorlatilag is. Néhány percen belül el kell, hogy álljon. Csepereg az eső, úgyhogy emiatt egy kicsit csúszik az előadás kezdése. Most úgy néz ki, hogy 9:30 elkezdik, de nem biztos. Még az is lehet, hogy elmarad. Hamarosan kiderül. Azért már mégsem vagyok én Bakó. Azért ne itt, hogy bármit vállalok. Álmomban láttam. Ördög bújjék az álmodba. De rosszabb vagy egy keresztény életben. Sikeresen végigment az előadás, bár kétszer is előrett az eső. A színészek kitartottak és a közönség is kitartott. Az egyetlen probléma, hogy elképesztő hideg lett, teljesen átfáztam. Sikerült megvenni az utolsó pereceket még a büfében, és visszarohantam ide a szállásra egy kicsit melegedni. Ennyi fért ebbe a napba, egyáltalán nem kevés. Nagyon klassz nap volt. Sziasztok!